az embert. Jó, ennyit rólam. Igen, látszódik az, hogy ez szívügyem, valóban szívügyem a tudattalan réteg feltárása, valóban szívügyem a teljes rendszer feltárása, és annak az empirikus kutatása. Ezért elnézést kérek, ez nem fog változni. A továbbiakban is szívvel, lélekkel fogom ezt csinálni, és szeretném, hogyha minél több asztrológushoz, minél több emberhez eljutna, és ezáltal az érzelmi bántalmazások nyilvánvalóvá válnának, és a társadalmi réteg is. Sziasztok! Kutatási eredmény közzététel lesz. Elnézést a kinézetemért, egy kicsikét hosszú éjszakán vagyok túl. És úgy gondolom, hogy itt az ideje ugye a kutatási eredményeket közzétenni. Nem 100%-os, viszont már mérvadó adatokat tudok közzétenni, amellyel egyértelműen, empirikusan mérhető az asztrológia, mégpedig itt ugye a tudattalan réteg, amelyet csak az asztrológia tud kimutatni. Nem véletlen mondom azt, hogy a Rorschach-teszt nem jó, nem véletlen mondom azt, hogy a Hellinger féle családállítás nem jó, mert egy olyan rendszerből szedték ki az alkotóelemeket, amelyet átraktak egy teljesen más rendszerbe, ezáltal fals eredményeket ad, rossz eredményeket ad. Ráadásul a Rorschach-teszt esetében szubjektív vélemény formálódik azért, mert a populációs rátában nem az összes viselkedési mintát vizsgálják, és nem az összes viselkedési mintához mérten alakították ki a rendszert. Ettől tér el ugye az asztrológia, amely az összes lehetőséget számba veszi, vizsgálja a populációs rétegekben, és megfelelő értékeket ad vissza. Az, hogy tudományosan az asztrológia nem elfogadott, az egy dolog. Viszont az egyértelmű, hogyha egy rendszerben megalapozott összes vizsgálati pontot vizsgálom, és arra kapok egy statisztikai értéket, amelyet a rendszeren belül használok, akkor szinkronicitás ide, szinkronicitás oda, az eredmény abban a rendszerben empirikusan bizonyítható. És hogyha azt mondjuk, hogy a 2. ház nem a bika analógiája, de akkor is abban a statisztikai rétegben egy analógiát kapcsolok hozzá, megfelelő értéket fog visszaadni. Az asztrológia rendszerben minden egyes nézőpont vizsgálva van, az, hogy analógiásan még hozzá is van rendelve egy információ, az asztrológia rendszerében valid eredményt fog visszaadni. Viszont azt tisztáznunk kell, hogy az asztrológia rendszere nem a fizikális megvalósulásokat vizsgálja, hanem a tudattalan rétegeket. Eddig ugye nem a tudattalan rétegeket vizsgálja, ugye az asztrológia nem vizsgálta a tudattalan réteget, hiszen a fizikális megnyilvánulásokra hegyezte ki ugye az információját. Mi van akkor, amikor baknapon van? Mi van akkor, amikor egy rák Merkúron van? Ezek mind fizikai megnyilvánulások, mégpedig a mögöttes rejtett információ tükrében nyilvánul ez meg. Az asztrológusok nem vizsgálják a tudattalan réteget. Ha a tudattalan réteget vizsgálnák, akkor a következtetések empirikusan mérhetővé válnak. Ezt tettem most meg a kutatási anyagommal, és ezt fogom közzétenni. Empirikusan a tudattalan réteg az asztrológia rendszerben hogyan mérhető, hogyan tárható fel, úgy, hogy az asztrológia rendszerén belül a populációs rétegben az összes vizsgálati
nézőpontot vizsgálva milyen eredményeket ad. Nézzük a statisztikai adatokat, nézzük az objektív adatokat, nézzük az empirikus adatokat. Adatbázis tekintetében az AstroTém oldalát használtam, ahol jelenleg az ő információik szerint 73.304 személyes képlet van feltárva, ugye analógiásan be van adatbázisba szűrve az egész, lehet szűrni rá. Most majd erre visszatérünk, hogy szükséges lesz majd egy kontroll adatbázis használata, amely független az AstroTémtől. Ezáltal ugye magát a megismételhetőséget fogja létrehozni ez a lépés. Bárki, bármelyik asztrológus vagy nem asztrológus ugyan arra a mérési adatra fog eljutni, mint amelyre én jutottam. Jó, ez egy alap, tehát az asztrológia mérhető, ha a tudattalan réteget vizsgálom. Az előző videókban már beszéltem a tudattalan rétegről, az előző videókban beszéltem az érzelmi tengelyről, a Chironról, a mély összefüggésekről és a tudattalan rétegekről. Erre nem térjek ki, tehát hogyha ez valakit érdekel, vagy a definíciókat szeretné látni, hogy miért ezeket a pontokat vizsgálom a képletben, és miért ezeket teszem górcső alá, azért, mert ezek határozzák meg a tudattalan rétegeket, ezek fogják a fizikai megvalósulást létrehozni. És a dinamikai kapcsolatokat ennek függvényében fogja irányítottan létrehozni a személy. Jó, úgyhogy ha érdekel, a www.nőilélektitkei.hu weboldalon vannak írásos anyagok, illetve a YouTube csatornámon visszanézheted az eddigi előrejelzéseket, illetve eddigi videókat. Carl Jung képlete, ahol a tudattalan réteg lett ugye tisztázva, Magyar Péter képlete, ahol ugye a skálarendszer lett tisztázva, illetve mindenhol elhangzanak a videókban ezek a fogalmak, amelyek ugye az alapját képezik a felállított hipotézisnek és az empirikus mérésnek. Jó? De menjünk és nézzük az adatokat tovább. Tehát maga a populációs ráta, amiben vizsgáltam ugye az adatokat, 73.304. Az időintervallumot, amit vizsgáltam, ugye 1400-tól 2025 évig terjed. Ez összesen egyébként 228.183 napot jelent. Na most azt tudni kell, hogy a születési rátában nem az van, hogy egy nap csak egy gyermek születik. Az ENSZ adatai szerint, amik 1945-től kezdik el ugye mérni ezeket az adatokat, ugye az ő adatai szerint naponta 360 és 385 ezer gyermek születik, ami éves szinten ugye 131 és 140 millió születést jelent. Na most, hogyha megnézem az 1400-as évektől, és ez egy nagyon erőteljes becslés, hiszen az előtte lévő év századokban abszolút magasabb volt a születési szám, a születési ráta, most ugye csökkenést élünk meg, tehát hogyha becsülnöm kell, maga a teljes vizsgálati idő intervallumban vizsgálható populációs szám több mint 78 milliárd emberre tehető. Én úgy gondolom, hogy ezek nem kicsi számok, én úgy gondolom, hogy ezek már valóban releváns információkat adnak. Az AstroTém valóban az 1400-as évektől kezdte el felvezetni az adatokat. Ugye ezek nem mindig ugye pontosak, a születési dátumok nem mindig pontosak, viszont ugye visszamenőlegesen az idő intervallumban sok mindent meg lehet adni. Majd nézzünk egy szűkebb
populációs réteget, illetve megnézzük, hogy a nagyobb populációs skála mintázata hasonlít-e a kisebb populációs skála mintázatára, ahol már pontosan vannak az adatok rögzítve. Jó, ez majd a kutatásnak a következő lépcsőfoka lesz, ahol a már rögzített empirikus figyelések még jobban ugye pontosíthatóvá válnak. Jó, de ezt most rakjuk egy picikét félre, most nézzük ugye ennek a 78 milliárdos populációs skálának, rétegnek ugye a vizsgálati értékét, amelyet ugye az én adatbázisomból tekintve 73.304 fő áll a rendelkezésre. Itt ugye viszonyítási alapok vannak, hogy miért ezzel a 73.304 darab személyes képlettel foglalkozik, vagy foglalkozom, azt tudni kell, hogy a sikeres emberek analógiájukban akkor tudnak érvényesülni, hogyha önmaguk belső érzelmi folyamatai, vágytörekvései, érzelmi szükségletei a környezetre megfelelően ki tudnak vetítődni, és érvényesülni tudnak egy adott környezetben. Ezért, hogyha a híres emberek képleteit vizsgáljuk, amelyből azt feltételezzük, hogy ők érvényesültek az akkori környezetben, az akkori társadalmi normákhoz, és ez egy fontos újabb variációs lehetőséget is szintén fenntart, mert ha a társadalmi normarendszer torzult, akkor nekik ugye egy belső kibillentségben kellett ugye fenntartaniuk az érzelmi szükségleteiket, az érzelmi vágytörekvéseiknek beteljesülését, hogy azonosulni tudjanak a társadalmi normarendszerrel. Ezt szintén majd ugye a kisebb populációs rétegek vizsgálata fogja meghatározni, illetve amikor már a mostani társadalmi rétegünk normarendszerét vizsgáljuk, illetve hogy ebben a társadalmi normarendszerben a már felállított statisztikai adatokkal hogyan érvényesül az ember, ezek mérvadó pontosítási információkat fognak hordozni magukban. Jó, de ettől tekintsünk el. Általában a tudományban is egy idealisztikus, ideális helyzetet szoktunk vizsgálni, és hogyha a törvényszerűségeket az idealisztikus, optimális környezetben leírtuk, akkor ugye utána lehet pontosítani ezeket a folyamatokat. Haladjunk tovább, tehát a lényege az, hogy időintervallumban megvizsgáltam azt, hogy az 1400-as évektől 2025-ös évig a Lilith analógiákban, és pillanat gyorsan mutatom, a Lilith analógiákban a Chiron csillagászati helyzetéhez képest hány nap történt meg, hány nap volt, ami 1400-as évektől 2025-ig történt. Most erre azért volt szükség, mert ugye a Chironnak nyújtott a pályája, ezért ugye nem ugyanannyi időt tölt egy jegyhelyzetben. Ha nem annyi időt tölt egy jegyhelyzetben, akkor ugye statisztikailag adhat egy torzult mintát, hogy az emberek ugye a Lilith tekintetében viszont egyenlő időintervallumokban helyezkednek el, illetve az ő érzelmi vágytörekvéseikben, érzelmi szükségleteik tekintetében ugye megfelelő populációs rétegben kell ugye vizsgálni. Ugye, hogyha több nap alatt, vagy több nap áll rendelkezésre egy adott analógiában, vagy megvalósulási rátában, akkor ugye sokkal több lesz a populációs réteg, amelyben vizsgálni kell ugye az analógiákat. Jó, tehát elkezdtem viszonyítani a napszámot a születési számokhoz, az érvényesülési születési számokhoz. És ekkor kaptam egy statisztikai eredményt,
amely ugye itt a harmadik táblázatban látható, tehát az első táblázatot, amely ugye a napok számát jelöli, a második táblázat, amely szűrten a Lilithre és a Kosra, illetve az összes többi variációra az adatbázisból kiszűri az eredményeket, azokat viszonyítottam egymáshoz. Tehát a rendelkezésre álló időintervallum alatt megszületett és híressé váló, az a környezettel is azonosságot létrehozó belső érzelmi folyamatokban mekkora százalékban érvényesültek az emberek, illetve mekkora a ráta, amelyben ugye érvényesülnek. És itt jön ugye ez a táblázat, amelyben viszont látható, hogy ugyan vannak kirívó esetek, azonban látható az, hogy az állandóság beáll. Tehát teljesen mindegy, hogy mondjuk például egy szűz Keiron időintervallumban egy Kos Lilittel rendelkező személy és egy Kos Keiron időintervallumban rendelkező Kos Lilittel rendelkező személynek arányaiban ugyan akkora mértékben tud a közösségben érvényesülni. Jó, tehát, hogy kiszűrtük ugye ezeket a statisztikai problémákat, hogy esetleg ugye a rövidebb időciklus miatt ugye rossz eredményeket kaphatunk. Nem? Itt egyértelműen látszódik a harmónia és az egyensúly, valóban egy időintervallumban megfelelő arányú ember tud érvényesülni, és az önazonosságában a környezettel egyezőséget létrehozni. Jó, tehát miután tisztáztuk ezt a rátát, és egyébként majd valahol publikálni fogom ezt is, picit érthetőbben, részletesebben, hogy mi hogyan történik. Ez most egy viszonylag gyors, de már megint 18 percnél tartunk, jó? Felgyorsítom a folyamatot. Tehát a lényege az, hogy csak a kutatási eredményeket szeretném picit közzétenni, hogy meglegyen ez a folyamat, hogy elég tág populációs rétegben történik a szűrés, minden egyes variációs lehetőséget vagy módosító tényezőt igyekeztem figyelembe venni, hogy matematikailag minden hiba lehetőséget vagy torzítást ki tudjak zárni a vizsgálati lehetőségekből, és valóban empirikusan egy mérhető adatot tudjak közzétenni, amelyben láthatóak a mintázatok, láthatóak, hogy miért mérhető az asztrológiával a tudattalan réteg, ha valóban a tudattalan réteghez viszonyítjuk a fizikai megvalósulásokat. Jó, tehát, hogy az asztrológiában nem az lesz a mérvadó, hogy valakinek egy mik a napja van, vagy egy rák, merkúrja, stb., hanem az lesz a mérvadó, hogy a tudattalan rétegeiben hogyan fog kapcsolódni az aktuális dinamikai időpillanatban, mert ezek fogják meghatározni a halmazokat, és ezek fogják kialakítani a kapcsolati dinamikai folyamatokat. Haladjunk tovább. Miután ezzel megvoltam, fontos volt az, hogy beazonosítsam, hogy egy Kos Lilith egyes ház esetén, egy Kos egyes házas Keiron esetében hány személy képes a környezetével önazonosságot kialakítani önmagával, és kivetíteni magát ugye a környezetre, harmóniába kerülni önmagával, annak azért, mert ugye hasonló visszajelzést kap, megerősítést, a tükrözés ugye egyenlőséget mutat. Na most itt jöttek azok a minták és statisztikák, amiket fogok megmutatni. Fontos, ez nagyon sok variációs lehetőséget mutat, tehát ezért mondom azt, hogy az asztrológia mindent vizsgál. Tehát, hogyha megnézzük, egy ilyen tábla rendszerben 144 variációs lehetőség van.
Ugye Kos Lilith esetén megnéztem azt, hogyha a Kos Lilith az 1-es házban helyezkedik el, a Kos Keiron az 1-es házban helyezkedik el, akkor hány populáció, vagy hány ember van ugye ebben a halmazban. Hogyha a Kos Lilith 1-es házban helyezkedik el, a Kos Keiron a 2-es házban helyezkedik el, akkor hány ember van abban a populációs rétegben, amely önazonosságot talál a környezettel, és ezáltal az érzelmi szükségletei és vágytörekvései tekintetében harmóniára, önazonosságra talál. Jó, és akkor itt látunk egy gyönyörű, szép mintázatot. Itt egyébként ezek mind nullák, végig szűrtem, végigvizsgáltam az adatbázist, tehát azért mondom, hogy ez 144 variációs réteget jelent. Na most ezt ugye hányszor kellett végigfuttatni? Fontos, nem futtattam végig még az összeset, még lehetnek olyan adatok, amelyben ugye egy kirívó adat van, ilyenkor mindig mérlegelni kell, hogy miért történik ez a kirívó adat. Ez lehet a társadalmi normarendszernek ugye a nem megfelelő működése miatt is, illetve lehetséges más okok miatt is, amit ilyenkor természetesen vizsgálni kell, miért tér el az általános mintarendszertől. Na most eddig nem találkoztam ilyen kirívó esettel, úgyhogy ezért is jöttem beszámolni erről az információkról. Tehát látjuk itt, hogy Kos Lilith, Kos Keiron esetében mik azok, amik érvényesültek, a Kos Lilith Bika Keiron esetében hogyan tolódik, ugye ez az állapot, Kos Lilith Ikrek Keiron esetében hogyan tolódik ez az állapot, Kos Lilith Rák Keiron esetében hogyan tolódik ez az állapot, és Kos Lilith Oroszlán esetében itt még ugye a kezdő pontot néztem meg, hogy hogyan tolódik az állapot. Látható, hogy a Kos Lilith esetében, és ugye a Kos, Bika, Ikrek, Rák, Keiron variációs lehetőségekben abszolút megfigyelhető egy minta, amely házhelyzettől függően tolódik. Jó, tehát mit látunk? Kos Lilith 1-es ház, Kos Keiron 1-es ház. Az 1-es halmaz állapotban történik meg ugye a csoportosulás, a fixálás. Közöttes házhelyzetekben vannak szórások, amik viszont ugye a Lilith közép és Lilith true értéknek köszönhetőek, illetve a szórási rátának. Viszont az látható, hogy mintázat tekintetében az abszolút fixáltság azért ott van a középpontban, és egyetlen esetben sem találtam azt, hogy bármely mellékszám a mintát törné. Jó? Tehát, hogy ezek abszolút objektív, matematikai mérésen alapuló információk, amelyek egy igen nagy adatbázisból lettek szűrve. És akkor látjuk azt, hogy a Kos Lilith 1-es házas analógia, a Bika Keiron 2-es házas analógiában kulminál. Tehát itt van a fókuszpont, és ez halad ugye továbbiakban. Kos Lilith 1-es ház esetén ugye 3-as házas Ikrek Keiron analógiát látunk, tehát ház-helyzet összefüggést tapasztalunk ebben. Ami azt jelenti, hogy az ikrek ugye az asztrológiai rendszerben a 3-as ház analógiából származtatható. Igen, matematikailag bebizonyított, hogy ezért van az, hogy analógiásan a jegyhelyzet és a házhelyzet érvényesülni tud. És ugye, ha az érzelmi szükséglet
tekintetében ugye egy ikrek keiron esetében képes felülírni az élethelyzetben lévő vágytörekvéseket. Ez most itt ugye a keiron esetében látszódik, de menjünk tovább ugye a kutatási eredményekben, a matematikai empirikus adatokban, hogy valóban visszajön ez a minta, például a Bika Lilith és a Keiron variációk tekintetében, az ikrek Lilith és a Keiron variációk tekintetében. Jó? És akkor folytatjuk tovább, mert ez volt a lényege, hogy Bika Lilith esetében egy Kos Keiron variációk tekintetében milyen mintázatot látunk. Ugye a Bika Lilith az 2. házas analógiát fog képviselni. A Kos Keiron 1. házas analógiát fog képviselni, és innen látjuk az indítási fókuszpontot. Látható a sorozatos végigmenetel. Ott a vége, itt a vége még nincs megcsinálva, de valószínű, hogy ugyanezek a minták fognak kijönni, végig fogok menni, mint mondtam. Ez igen nagy variáció számot jelent. Már elég régóta nyüstölöm ezt az adatbázist, egyedül vagyok, dolgozom, de láthatóak a statisztikai adatok, végig fogok menni rajta, hogy egyértelműen, empirikusan bizonyíthatóak legyenek ezek a minták. Jó, és majd pedig ugye a születési képletekben már az élettörténet alapján fogok visszamenni azokhoz az életciklusokhoz, ahol megpróbálom feltárni azokat a variációs lehetőségeket, vagy hiba lehetőségeket, amik okozhatják ugye az eltérést. De látható, hogy ha megyünk tovább a Bika Lilith, Bika Keiron esetében ugyanúgy jönnek a minták. Tehát Bika Lilith esetében, és ez itt jön egy érdekes dolog, mert mondhatnám, hogy Bika Lilith esetében ugye 1. ház analógia van, holott a Bika az 2. ház analógiát visz. A Bika Keiron esetében ugye szintén 2. házas analógiáról beszélek, tehát ott kellene kulminálni. De akkor nézzük meg, hogy a Bika 2. ház és a Bika Keiron esetében a kulmináló, illetve a fókuszáló pont az bizony ott van, és maga a mintázati rendszer azért került ugye az 1-esbe az előtte lévőnél, mert így jön ugye a mintázati réteg kialakulása. Na most akkor jön a feltételezés, hogy ikrek Lilith, ikrek Keiron esetében 3-as házhelyzetből fog indulni, ugye ez az analógia, vagy mit fogunk ugye empirikusan megfigyelni az objektív mérési adatokból. Haladjunk lejjebb, mert természetesen ilyenkor jönnek a felvetések, a hipotézisek, és ezeket meg kell vizsgálni objektíven, hogy mi történik. Ugye itt van egy ikrek Lilith Kos Keiron analógia, ahol ugye látjuk azt, hogy az ikrek Lilith az a 3-as házzal, az Kos Keiron 1-es házzal lesz analógiában, tehát innen indul a skálarendszer, itt látható egyébként a 2-es, illetve az 1-es ház esetében, ugye ha összerakjuk egyébként ez így jön egyenesben, csak ugye a táblázati rendszerben ez meg van törve, de egyébként ez így egyenesben halad, hogyha ciklikusan sikerülne ugye körbe rakni egy táblázatot, de ugye ez ki van sík képernyőre rakva, jó, mindegy, hagyjuk, tehát aki érti, az érti. Haladjunk tovább az ikrek Lilith, ikrek Kos tekintetében, de ugye még a rák Lilith, rák Kos is ugye az analógiában van, de ezeket már úgy látszik nem csináltam meg, vagy mindjárt megnézem. Itt még megnéztem azt, hogy szűz Lilith esetében, ugye a Kos Keiron esetében 6-os házhelyzetben, tehát a szűz az szintén 6-os, a Kos az 1-es házhelyzet az itt van. Itt láttam egy eltérést, hogy a szűz Lilith esetében, ugye 6-os házanalógia, Bika
Chiron esetében ugye itt kellene a 2-es házban kulminálódnia, fókuszpontot találni, de ugye a mintarendszer itt eltér, úgyhogy majd itt vizsgálódni kell, hogy miért tér el a szűz Bika Chiron esetében, és akkor itt látni kellene nekem egy ikrek Lilith, ikrek Chiron pontot, jó, ez itt nem lett vizsgálva, úgyhogy akkor gyorsan nézzük is meg, hogy mit várunk, és mi az, amit az adatbázisunk ad. Tehát elvileg az ikrek Lilith az 3-as helyzet, a kos, azaz az ikrek Chiron szintén 3-as házhelyzet lenne, tehát ide várunk egy adatot, és akkor most nézzük meg, hogy mit kapunk az adatbázisból. Tehát új keresést indítok, az új keresésben nézzük azt, hogy van egy ikrek Lilithem, az ikrek Lilithem az ikrek 3-as házhelyzetben helyezkedik el, van nekem egy ikrek Chironom, ami a Chiron tekintetében ugye a 3-as házban kellene fókuszálnia. Nézzünk egy indítási pontot, 11 darab képletem van, ami egyezik a rendszerben. Most nézzük meg az előtte utáni szakaszt, illetve nézzük meg azt, hogy hogyan viszonyul ugye a környezethez a szórási rétege. Most meg kell vizsgálni, hogy 3-as Lilith ikrek helyzet tekintetében egy ikrek Chiron 2-es ház tekintetében hány találati réteget fogok kapni. És ezt így csináltam végig az éjszaka folyamán, kicsit hosszú volt, kicsit fáradt vagyok, nem egy egyszerű folyamat, főleg, hogy az adatbázisban ezeket az adatokat sajnos nem lehet letölteni. A teljes adatbázist le tudtam szedni, de ezeket a szűkítő réteg információkat már nem, mert ehhez már nagyon gyilkolni és bombázni kellett volna az AstroTeam oldalát, úgyhogy nem kockáztattam be, és nem hiszem, hogy bántanom kellett volna az AstroTeam oldalát, hiszen nagyon sok munkát fektettek abba, hogy egy megfelelő adatbázisuk legyen, amelyből ugye a kutatási rétegeket ugye lehet látni. Inkább azt mondom, hogy átmegyek majd a databank adatbázisához, illetve megnézem, hogy más nemzetek tekintetében vannak-e ugyanilyen adatbázisok, amelyek az AstroTeam és az a databank tekintetében ugye eltérő forrásokkal számol, más populációs rétegeket, nemzeteket vizsgálnak, és ugye ennek megfelelően teszik közzé az adatokat. Jó, tehát haladjunk tovább. Tehát Lilith ikrek 3-as ház. Tehát van nekem egy Lilith ikrekem, abban van egy Lilith 3-as házas elhelyezkedésem, van nekem egy Chironom, amely az ikrekben helyezkedik el, és van nekem egy Chironom, ami a 2-es ház analógiában milyen találatokat hoz, 8 darab találatot hozott létre. Jó, ezt így rögzítjük is. És akkor most nézzük meg, hogy 1-es ház esetében van-e találatunk, jó? Tehát ugye így szépen végig megyünk, ugye ezen a skálarendszeren, és megnézzük azt, hogy az adatbázisban milyen adatokat fogunk találni. Ugye a skálarendszer alapján ugye azt látjuk, hogy a kos Lilith, kos Chiron 3-as ház analógiától fog kezdődni előrefele, hátrafele egy egyenes skála, sík mintázatban ugye ez a minta, de nézzük, hogy mit tapasztalunk abszolút objektíven, empirikus mérési minták tekintetében.
Jó, tehát, hogy nem hiszem, hogy az asztrotém az összes híres ember tekintetében kiválogatta volna ezeket az analógiákat, és azokat az embereket, akik nem feleltek meg ugye azoknak a kritériumoknak, amiket ők így felállítanak, és amit én, mint mintázatként most a teljes adatbázis vizsgálatakor észrevettem, azt ez alapján tették volna. Jó, tehát, hogy itt látható, hogy több forrásból származik a beküldött anyag, és a híres emberek nem tehetnek arról, hogy olyan adatokkal születtek, nem tehetnek arról, hogy úgy érvényesültek, ahogy. Ez egyértelmű egyébként, hogyha egy ember mentálisan, érzelmileg jól érzi magát a bőrében, a környezettel azonosságot talál, akkor sikeressé válik, hiszen sokkal többen tudnak ugye hozzákapcsolódni, neki is több energiája lesz, és ezzel a több energiával több folyamatban tud benne lenni, amellyel több kapcsolódási pontot tud ugye kialakítani. Egészséges testben, egészséges lélekkel szeretnek hozzád kapcsolódni. Ennyi a hipotézis, és ami majd egyébként vissza fog jönni, és amit egyébként te is érzel az életed folyamán, hogy szívesen kapcsolódsz egy olyan emberre, aki mentálisan, érzelmileg, fizikálisan a helyén van, és valóban azt képviseli, amit mond magáról, nem manipulál, nem tart fent látszatot, nem egyensúlyoz ugye az érzelmi folyamataiban azért, hogy fizikálisan elérje ezt, meg ezt a folyamatot. Jó? Tehát, hogy egyensúly van a belső folyamat és a környezet visszajelzése között, és itt ugye a tudattalan rétegeket vizsgáljuk. Jó, tehát ott tartottunk, és itt tényleg figyelni kell, ezért csinálom a táblázatokat, hogy még csak véletlenül se tudjak téveszteni, hogy abszolút azokat a házhelyzeteket, analógiákat vizsgáljam, amik ugye vannak, és van egy önellenőrzési módszer is ugye erre, mert hát ez így működik, ugye statisztikailag, matematikailag, ha már csinálok egy adathalmazt, akkor mindig visszaellenőrzöm magam, hogyha megnézem a teljes Lilith házhelyzetet, és csak ugye az ikrek analógiára vagyok, akkor a matematikai összegeket fogom ugye megkapni összességében, ezt is ugye ilyenkor ellenőrizni kell, hogy tuti ne történjen helytelen adat, de bárki, bármikor leellenőrizheti a munkámat. Nagyon szépen köszönöm, hogyha ezt megteszitek, köszönöm, hogyha visszajelzitek azt, hogy a mérési adatok objektívan helyesek, nem történt benne hiba, és nem azért, mert a mintázat gyönyörűen kijön, hanem valóban ugye az objektív mérésekben, szűrésekben így rendeződnek ki a minták, jó? Egyébként a saját életem és munkám során is mindig újra és újra ellenőrzöm magam, olyan metódusokat, önellenőrzési folyamatokat teszek ugye bele ezekbe a saját viselkedésem, saját ugye a kutatási anyagom tekintetében, amellyel ugye vissza ellenőrizhető ez a folyamat, tehát amikor megtanultad azt, hogy 1 meg 1 az 2, és vissza ellenőrizted, hogy 2-ből elveszek egyet, akkor az eredmény 1 lesz. Ugyanezeket a folyamatokat játszom végig annak érdekében, hogy ne legyen eltérés, ne legyen olyan variáció, ami ugye a mérési eredményt hiteltelenné tenni. Jó, tehát, hogy ezeket a köröket végigfutom, illetve ugye a mesterséges intelligenciával, hogyha én látok valami hiba lehetőséget, akkor nem egyedül, de mégis egyedül kiszűröm ezeket a hiba lehetőségeket, az önellenőrzési folyamatokat belerakom. Jó lenne, hogyha lenne ebben segítség, de nincs. Nem találkoztam olyan magyar asztrológussal, aki valóban objektíven mérhetővé akarta tenni a tudattalan réteget, illetve valóban hajlandó volt elengedni azt a mérgező, romboló hozzáállást, hogy a szinkronicitásban, hogyha valaki kigondol valamit a tudattalan rétegben, akkor ahhoz be kell lennie, stb. Jó, tehát, hogy ezeket a kutatási anyagokat nem szinkronicitás alapján teszem, hanem azért teszem, mert objektív, mérhető információkat és adatokból szeretnék dolgozni.
amikor azt mondom, hogy az érzelmi tengely és az érzelmi szükséglet milyen dinamikai kölcsönhatásban, kapcsolódásban van, akkor azt objektíven, empirikus mérésekkel fogom tudni bizonyítani, ami ugye a tudományos nézőpontoknak felel meg. És igen, a pszichológia ezeknek nem felel meg, az asztrológia valóban megfelel a maga rendszerében, és ezért hangsúlyozom azt, hogy amikor a tudattalan réteget vizsgálom, akkor nem a pszichológia rendszerével fogom ezt megtenni, mert az szubjektív és téves adatokat ad, míg az asztrológia objektíven, mérhetően teszi a teljes populációs rétegre, az összes variációs lehetőségre mérhetően az adatokat közzétéve. Tehát nem egy pszichológiai rendszerrel fogok egy tudattalan réteget felmérni. Asztrológiai rendszerben az asztrológia rendszerén belül. És meg ide fogok visszatérni a Hellinger-féle családállításra, mert itt ugyanaz a helyzet, hogy fogom a rendszerből kiveszek egy asztrológiai fogalmat, vagy egy fizikai fogalmat, mert ugye Hellinger fizikailag próbálta ugye megmagyarázni ugye a halmaz állapotokat, de valójában ez az asztrológiának a mérvadója, de most teljesen mindegy, hogy a fizikából vagy az asztrológiából szedte ki és helyezte át egy teljesen más rendszerbe a mérést, ez ugyanabban az esetben nem valós eredményeket fog adni. És ugyanez a helyzet, hogyha például matematikailag és fizikailag ugye más rendszerbe helyezek át például egy fogalmat, például legyen itt a tömeg, és itt mindjárt hozok egy nagyon jó példát, ugyan én nem tudom ezt így megmagyarázni, de utána néztem, hogy milyen variációk vannak arra, hogyha egy rendszerből kiveszünk egy fogalmat, és egy másik rendszerben kezdjük el használni. Egyértelmű, hogy téves eredményt fog adni, hiszen nem ugyanazok lesznek a viszonyítási alapok. És ezt mindenki tudja. Ha nem ahhoz viszonyítom ugyanazt az adatot, két ember teljesen más információkhoz viszonyítja az adatokat, nem fogja ugyanazokat az eredményeket kapni. Amíg valaki egy teljes rendszerben viszonyít egy adatot, megfelelő skálát kap, viszont ha valaki ezt fogja és kiveszi, el fog torzulni ugye az ő információja. Na most ezt nem szabad csinálni. Jó? És ezért hangsúlyozom ki ennyire a Rorschach-tesztet, és azért hangsúlyozom ki ennyire, mert ma a jogrendszer a Rorschach-teszt alapján a jogi rendszerben véleményt formál, és visszaél az emberek tudattalan információjával. Ráadásul a pszichológus, klinikai pszichológus szubjektív, vagy ugye a pszichológiai réteg szubjektív megnyilvánulásairól határoz meg egy ember viselkedési mintáját. És igen, érzitek, bosszantó, igazságtalan. Nem véletlen csinálom ezeket a kutatási eredményeket empirikusan, ugyan nem ez volt az első indok, ami miatt ugye próbáltam a tudattalan réteget mérhetővé tenni, nem véletlen akartam ugye az asztrológia rendszert tudományos szintre felemelni, de itt láthatóak vagy azok a nézőpontok, hogy a társadalmi normarendszer, a társadalmi jogrendszer nem normálisan működik, sajnos olyan mintákat és igazítási folyamatokat visz, amellyel egy egészséges ember konkrétan bántalmazva van, sérülten kell alkalmazkodnia a magyar jogrendszerhez, a magyar normarendszerhez, és nem csak Magyarországon,
Habár szerencsére Amerikában, Hollandiában és más helyeken már észrevették ezeket a nem megfelelő viszonyítási alapokat, és nem is alkalmazzák, de Magyarországon sem a pszichológusok, sem pedig a jogrendszer nem hajlandó változtatni ezen az igazságtalan és sok embert bántalmazó rendszeren. Emberek és gyerekek sérülnek. Gyerekeket bántalmaznak ebben a rendszerben, abban a rendszerben, amelyben a gyámügy, a gyermekvédelem konkrétan gyerekeket tesz tönkre, és a további generációt egy torzult normarendszerhez és érzelmi sérülésekkel teljesen teletolva teszi felnőtté. Nem. Ez mellett senki nem mehet el, és teljesen mindegy, hogy érzelmileg hozzákapcsolt-e ehhez a rendszerhez, és van-e tapasztalata ezzel, vagy pedig teljesen kívülállóként átlátja a teljes rendszert, és látja azt, hogy hol igazságtalan, és hol bántalmazza az embereket a jogrendszer, a gyermekvédelem. Ennyit, és elnézést kérek, az igazságtalanság, azok, amikor embereket bántalmazunk, és még áldozathibáztatási struktúrákba is belerakunk, az iszonyatosan frusztráló, nagyon elszomorító, és szörnyű ezt végignézni, amikor látod azt, hogy empirikusan, bizonyíthatóan nem így kellene kezelni a dolgokat, ennek ellenére a társadalom, amiben élünk, ezt megteszi, és nem egy emberrel teszi meg, hanem nagyon sok emberrel teszi meg. Jó? Ennyit rólam. Haladjunk tovább, és menjünk vissza ugye ezekhez az információkhoz, és már el is felejtettem, hogy hol tartottam, nagyon belementem, elnézést kérek. Tehát haladjunk tovább az ikrek Lilith és a ikrek Chiron esetében, hogy milyen statisztikai eredményeket fogunk kapni, illetve itt még valamit meg akartam nézni, és már meg is van, hogyha egy rendszerből kivesszünk egy fogalmat, és áthelyezzük egy másik rendszerbe, akkor milyen nézőpontok vannak, és ezt egy fizikai, mégpedig a tömeg A klasszikus mechanika és a relativitás elmélet közötti átmenet tökéletes példa szolgáltat erre problémára, különösen a tömeg és az energia fogalmán keresztül. Klasszikus mechanika, newtoni rendszer, a klasszikus fizikám, amelyben Newton törvényei írnak le, a tömeg egy állandó, belső tulajdonsága egy testnek, amely nem függ a mozgási állapottól. Tömeg egy definíciója, egy test tehetetlenségének mértéke nem változik a test sebességével. Mozgási energia, egy mozgó test energiája, amelyet az E egyenlő 1/2 m/v négyzetképlet ír le, ahol az m a tömeg, v pedig a sebesség, a tömeg itt állandó. Példa, 1 kg tömegű labda mozgási energiája 10 méter per szekundum sebességnél E egyenlő 1/2 1 kg szorozva 10 méter per szekundum a négyzeten 50 joule. Ha a labda sebessége 20 méter per szekundumra nő, az energiája ugye ettől függően változik. A tömegszámítás során végig 1 kg maradt. Ez a képlet és a fogalom tökéletesen működik a mindennapi életben tapasztalható sebességnél. Speciális relativitás elmélet Einstein rendszere. Amikor a tárgyak sebessége megközelíti a fénysebességet, a newtoni fizika törvényei érvénytelenné válnak. Albert Einstein speciális relativitás elmélete egy új rendszert vezet be, ahol a tömeg és az energia szorosabban függ össze. Tehát átkerül egy rendszerből a
a másikba. A tömeg itt már nem egy abszolút állandó, tehát maga az állandósága változik azért, mert egy másik rendszerbe helyeztem át, ahol más viszonyítási alapok vannak. A tömeg itt már nem egy abszolút állandó mennyiség, a tömeg a sebességgel együtt növekszik. Teljes energia, a test teljes energiája az E egyenlő gamma-szor C-szer C a négyzeten. Remélem jól olvasom. Képlet írja le, ahol az M a nyugalmi tömeg, a tömeg, amit a test akkor mérünk, ha áll, a C a fénysebesség, és a gamma a Lorentz faktor, amely a következőképpen számítható, gamma egyenlő 1 per köbgyök alatt 1 per V négyzet per C négyzet. Jó, nem vagyok fizikus, remélem jól olvastam ki. A példa. Vegyük ismét az 1 kg tömegű labdát, de most tegyük fel, hogy a sebessége, a fénysebesség 90%-a, azaz V egyenlő 0,9 C. A klasszikus képlettel, ha a labda energiáját próbálnánk kiszámolni, teljesen hibás eredményt kapnánk, mivel a sebesség már a relativisztikus tartományba esik. Először számoljuk ki a Lorentz faktort, gamma egyenlő ez körülbelül 2,29 értéket ad. A labda teljes energiája ebben az esetben E egyenlő 2,29-szer 1 kg, szorozva 3-szor 10 a 8-on méter per szekundum, és az egész a négyzeten körülbelül 2,6-szor 10 a 17-en zsúl. A mozgási energia, ami a klasszikus mozgási energiának felel meg, a teljes energia és a nyugalmi energia közötti különbség. Nyugalmi energia, és akkor itt konkrétan két energia lesz már bevezetve, hiszen viszonyítani kell ezeket az értékeket, pontosan azért, mert a rendszer változott. Na most a Hellinger és a pszichológiai vizsgálatok esetében nincs viszonyítási alap, nincs új fogalom, amellyel ugye tisztázni tudom, hogy miért emeltem ki az asztrológia rendszeréből ezeket a folyamatokat, és mihez viszonyítom ugye ezeket az adatokat. Mert az, hogy a pszichológia azt mondja, hogy a populációs réteghez viszonyítja, könyörgöm, az asztrológia is a populációs réteghez, ráadásul annak a teljes vizsgálati anyagát nézi, míg a pszichológia a rendelkezésre álló populációs adatokat vizsgálja, azaz egy sokkal szűkebb réteget vizsgál, és azokban az eredményekben más eredményeket fog kapni, mert bizonyos viselkedési mintákat, vagy érzelmi állapotokat, vagy vágyszükségleteket nem tud beazonosítani, és itt már a Carl Jungos történetben már beszéltem erről, hogy Carl Jungnak köszönhetően ugye a negatív megtapasztalásra, vagy a veszteségre, a hiányra a pszichológia ezzel nem számol, míg az asztrológia ezt is vizsgálja. Jó? A Hellinger féle állításról meg nem is szeretnék beszélni, tehát hagyjuk, tehát hogy az még teljesen más csinál. A tarot, számmisztika szintén ugyan ide sorolhatóak, tehát ezért vagyok kiakadva, ezért nem értem, hogy emberek miért manipulálják bántalmazóan a saját tudattalan rétegüket, miért önszabotálják magukat. Jó? De menjünk tovább. Tehát itt van egy nyugalmi energia, E0 egyenlő M-szer C a négyzeten, 1 kg-szor 3-szor 10, a 8-on méter per szekundum az egész a négyzeten, egyenlő 9-szer 10 a 16-on zsúl. Tehát itt ugye látjuk, hogy a 2,6-szor 10 a 17-en zsúl valóban eltér, ugye a 9-szer 10 a 16-on zsúl. Tehát a nyugalmi energia, és ugye a relativitás elméletben használt helyzeti energia, vagy éppen energia, mert nem is helyzeti energia, hanem energia, az eltérő adatot ad. Na most, ha megnézzük a mozgási energiát, kinetikus energia, az mínusz E0, tehát a nyugalmi energiát kivonom belőle, akkor ugye a 2x0, tehát konkrétan az energiát, amit kaptunk az előbb, azt kivonjuk ugye a nyugalmi energiából, és akkor fogunk kapni nem, az ugye a fénysebességet írja le. Jó, tehát akkor nem.
Tehát a lényege az, hogy látható az, hogy a két rendszerben ugyanazokat az összefüggéseket vizsgáltam, de mivel más a viszonyítási alap, teljesen más eredményeket fogok kapni. Miért nem cserélhetjük fel a fogalmakat? A fenti példa is jól mutatja, hogy a matematikai keretrendszer és a fizikai fogalmak szorosan összefüggnek. A klasszikus mechanika egy olyan matematikai rendszer, amely a kis sebességekre és makroszkópikus méretekre érvényes. Itt a tömeg fogalma egy állandó, és a mozgási energia képlete, ugye 1/2 m/v négyzet. Ez a rendszer tökéletesen leírja a mindennapi életet. A relativitás elmélet egy másik matematikai rendszer, amely a nagy sebességekre érvényes. Ebben a rendszerben a tömeg és az energia egyenértékű, és a mozgási energiát egy jóval összetettebb képlet írja le. A newtoni rendszerben érvényes fogalmat áthelyezzük a relativisztikus rendszerbe, azaz olyan sebességre alkalmazzuk, ahol a relativisztikus hatások már jelentősek, a kapott eredmény pontatlan lesz. A fogalmak érvényességi tartományaikhoz kötődnek. A tömeg, mint állandó mennyiség fogalma a newtoni rendszerben a relativitás elmélet rendszerében nem alkalmazható, mert az utóbbi feltétlenül tényleg egész éjszaka mértem az adatbázisból az adatokat, elmondtam azt, hogy milyen variációs lehetőségek vannak, milyen hiba lehetőségek vannak, ezeket a hiba lehetőségeket még mérni fogom a továbbiakban, viszont látható ugye a táblázatok alapján, hogy mik vannak, és akkor most már térjünk ide vissza, nézzük meg azt, hogyha a ikrek, Lilith 3-as analógiában, ikrek, keiron analógiában például a ikrek, keiron 4-es házhelyzetben milyen adatokat kapunk. És akkor most visszamegyek az adatbázishoz, lefuttatom ugye az analógiát, tehát van nekem egy Lilithem az ikrekben, a Lilith ikrekben elhelyezkedése, ugye a Lilith, ugye, mindjárt gyorsan visszamegyek, a 3-as házhelyzetben helyezkedik el, majd pedig ugye van nekem egy keironom az ikrekben, és ennek a szűrési feltételét fogom ugye változtatni, és azt mondom, hogy vizsgáljuk az ikrek keiron 4-es házhelyzet adatbázisában, és itt találunk 2 darab találatot. De most utóellenőrzés, nézzük meg azt, hogy a ikrek Lilith házhelyzet esetében az összes ikrek házhelyzetben hány találatot kapunk. Ez a pluszos-minuszos visszaellenőrzés. Tehát nézzük meg azt, hogy egy Lilith ikrek kritérium Lilith 3-as házhelyzetben mi az összes ikrek keiron érték, ami az adatbázisunkban van. Jó, 21 darab az összes érték, és akkor most ellenőrizzük vissza. 8 meg 11 az 19, meg 2 az 21, tehát ebben a találati rétegben 21 találat van. Ebben az esetben ugye ide 0 érték kerül, ide 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, hát oda nem biztos, hogy 0 fog kerülni, de ide biztos, hogy 0 fog kerülni. Jó, tehát, hogy így gyönyörűen végigmehető az adatbázison, szűrhető, majd pedig ugye itt jön egy utó-utó ellenőrzés, amikor az összes ikrek Lilith találatot, az összes ikrek keiron eredménnyel, itt az adatbázis legtetején lévő
teljes értékkel ugye egyezőséget kell mutatnia. Jó, és akkor itt matematikailag látszódik az, hogy az adatbázisban lévő személyek milyen ráta szerint helyezkednek el, milyen házhelyzetek alapján helyezkednek el. Ezen végig fogok menni, előreláthatólag viszont azt mondható, hogy az analógia megegyezik a házhelyzettel. És definíció tekintetében a vágytörekvés és az érzelmi szükséglet kiegyenlítése nagyon szoros kapcsolatban van, annyira szoros kapcsolatban van, hogy definiálhatjuk is ugye ezeket a fogalmakat, és ugye függőségi, kapcsolódási rendszereket tudunk kialakítani, amikor azt mondjuk, hogy valaki érzelmi folyamata, ciklus folyamataiban, a mentális egészségében összefügg az érzelmi szükséglet a vágytörekvéssel. És ide fog bekerülni ugye a képletbe majd az Éva analógia, amikor ugye van egy érzelmi szükségletem, van egy vágytörekvésem, amit a környezet irányában kapcsolódással akarok létrehozni, de ugye az Éva tudattalan réteggel, az önszabotáló viselkedési minták halmazával, illetve a tudatos minták halmazával, viselkedési minták halmazával, ezt meg tudom-e valósítani. A belső képen, az érzelmi állapotom, tudattalan rétegem is az összes self, ami ugye ebben van, és ebbe foglaljuk bele a tudatos és tudattalan self réteget, érzelmi réteget, az hogyan fog viszonyulni ugye a környezethez, megtörténik-e az azonosság, vagy nem történik meg az azonosság, illetve milyen dinamikai folyamatok alakulnak ki ebben a helyzetben, és akkor utána fogunk ugye áttérni a valós, mostani társadalmi normákban lévő információkra, de már úgy, hogy egy struktúrában a mintázatot figyelni fogjuk, ami azért fontos, mert a társadalom is tud bántalmazóan, nem normarendszernek megfelelően, tehát nem a várható viselkedésnek, mintarendszereknek megfelelve működni. És itt jön az, hogy a mostani társadalmi normarendszerünkben, például a Rorschach-teszt, amivel mérjük az embereket, azok nem a megfelelő, várható mintákat fogják visszaadni. De nagyon sok ilyen példát lehet egyébként hozni, hogy az áldozathibáztatások esetében miért van az, hogy az áldozat így érzi magát, amelyben ugye a környezet egy norma rendszert próbál ráerőltetni, és próbálja megértetni vele, hogy miért került bele abba a helyzetbe. Ha másképpen viselkedett volna, akkor nem került volna bele a helyzetbe. No igen ám, de annak az embernek volt egy viselkedési mintája, és abban a viselkedési mintában nem volt egy olyan mérhető pont, amelyben ő egyáltalán feltételezhette volna, hogy ez megtörténhet, vagy létezik az a megvalósulás, ami megtörtént vele, vagy ahogyan viszonyultak hozzá. Jó, tehát, hogy itt látni kell, hogy maga a folyamatok különállnak, van egy környezet, és van egy személy, de a viszonyítási alapok, a működési dinamikája az szorosan összefügg. Nem viszonyíthatok egy személyt önmagához mérten, és ugyanúgy egy környezeti hatást önmagához viszonyítva nem mérhetek. A kettőt együtt kell alkalmaznom, és egy rendszerben kell alkalmaznom. Ezért van az, hogy asztrológiailag ezért hangsúlyozom ki, hogy amikor egy radix képletet értelmezünk, önmagában, és nem viszonyítjuk a tranzithoz, azaz a környezeti tényezőkhöz, akkor determináljuk a szemét. Ezáltal nem megfelelő adatokat kapunk, és ráadásul nem is mérhető adatok alapján határozzuk meg. Ezért van az, hogy amit tapasztalunk az életünkben, és a képlet között, ami van, nem látunk egyezőséget, és ezért mondják azt az asztrológiára, hogy ez egy áltudomány. Nem áltudomány, csak ahogyan jelenleg alkalmazzák, azzal áltudománnyá válik. Úgyhogy én felszólítok minden asztrológust, aki magyarul, angolul, vagy bárhogy látja ezeket az empirikus adatokat, hogy kezdjen el kutatni, kezdje
el a nézőpontokat, a viszonyítási alapokat meglátni, kezdje el az empirikus kutatásait a saját rendelkezésére álló adatok alapján, és jöjjön rá, hogy amit most jelenleg csinál, azzal más emberek tudattalan réteghatárait átlépi, és olyan folyamatokat helyez a tudattalan rétegbe, amelyek nem oda valóak, amelyek determinálóak, és beszorítják az embert. Jó, ennyit rólam. Igen, látszódik az, hogy ez szívügyem, valóban szívügyem a tudattalan réteg feltárása, valóban szívügyem a teljes rendszer feltárása, és annak az empirikus kutatása. Ezért elnézést kérek, ez nem fog változni. A továbbiakban is szívvel, lélekkel fogom ezt csinálni, és szeretném, hogyha minél több asztrológushoz, minél több emberhez eljutna, és ezáltal az érzelmi bántalmazások nyilvánvalóvá válnának, és a társadalmi réteg is módosulna. Köszönöm a figyelmedet, most már tényleg elbúcsúzom, fáradt vagyok, ilyenkor sokkal többet beszélek, ilyenkor magamra kell rászólni, elnézést. Jó, tehát köszönöm szépen a figyelmedet, pihenek végre, és akkor folytatom tovább a kutatásokat, és hogyha eljutottam ugye a teljes átnézésre, ami még ilyen sok variációst fog majd igényelni, akkor ugye majd ismét jelentkezem a további kutatási eredménnyel. Ha lesznek variációk bele, amelyek eltérnek, akkor azokat vizsgálni fogom, stb. De úgy gondolom, hogy még a telihold előtt érdemes volt ezt így kirakni. Tudományosan ugye egy magasabb szinten kell ugye ezeket a tudományos információkat közzétenni. Nem tudom, hogy be fogják-e fogadni. Én ugye próbálkozom, ha valakinek esetleg van az angol journal, tehát asztrológia journalrel kapcsolata, és tud nekem segíteni, hogy ezeket a kutatási anyagokat befogadják, és validálják, vagy pedig ugye tudományosan megnézik, hogy helyezhető-e az asztrológia rendszerbe, ha bár empirikus kutatási eredményekről van szó, nem hiszem, hogy nem fog beleférni, de minden esetre vagy pedig amerikai Astrologia University van kapcsolata, és úgy gondolja, hogy ezeket a kutatási eredményeket lehetne továbbítani, azt keressen meg. Én nagyon szívesen előkészítem ezeket a folyamatokat, hiszen továbbra is folytatom ezeket a kísérleteket, empirikusan teszem közzé, illetve ennek függvényében ugye a továbbiakban is az előrejelzéseket továbbítom, stb. De hogy kiszolgáljam ezeket a rétegeket, tehát nem csak a kutatási réteget, hanem a hozzá kapcsolható most a aktuális viselkedési mintákat is már az emberek saját magukban fel tudják mérni. Majd lesz egy oldal, ahol anoniman is meg lehet látni ezeket, amikor beírsz egy adatot, és meglátod, hogy most aktuálisan milyen helyzetben, milyen viselkedési mintákat kell nézni. Nagyon sok idő, egyedül vagyok, de igyekszem, csinálom, ennyi. Jó, köszönöm szépen a figyelmet, most már tényleg megyek pihenni, találkozunk majd egy következő alkalommal. Szia!